Csendesedjünk el és imádkozzunk. Mindenható Istenünk, mennyi jó édesatyánk, az Úr Jézus nevében közeledünk hozzád, akiben megváltást nyújtottál a te népednek. Hálát adunk, hogy kegyelmedből a te házadban lehetünk és ünnepelhetünk. Hálát adunk a vőlegényért és a mennyasszonyért, akikkel együtt örvendezhetünk a te kegyelmedben, itt a te házadban. Kérünk, alázattal áld meg ez ünnepélyes alkalmat, árasz ki a te kegyelmedet, reánk, drága igéd által pedig szólíts meg valamennyien, beléptünk a te házadban, és add, hogy megértsük a te igédből üzenetedet. Tudjuk, Istenünk, azt, hogy nem kimondottan ma nékik szólsz a vőlegénynek és a mennyasszonynak csak, hanem drága igédben mindannyiunknak üzenet van. Kérünk alázattal, áld meg igédnek hirdetését és hallgatását, és kérünk, hogy drága igéd, amely megszólal, elevenítsen meg bennünket, és hadd kerülhessünk mindannyian közelebb hozzád, és mindazt a sok utasítást, amit igéd által adsz, akár a fiataloknak, akár nekünk, Uram, segíts engedelmes szívvel eleget tenni, és neved dicsőségét szolgálni ma és életünknek minden idejében. Kérünk, hogy ami együttlétünkben, dicsőíts meg a te nevedet. Az Úr Jézus nevében kérünk. Amen. Foglaljunk helyet. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit a Jóisten házába ezen az ünnepélyes alkalommal, amikor a vőlegénnyel és a mennyasszonnyal együtt ünnepelhetünk. Titeket is nagy szeretettel köszöntelek, és örvendek, hogy eljött ez az idő a ti számotokra is, és a mi számunkra is, hogy veletek együtt ünnepeljünk, és Isten igéje mellett lehessünk. Nem sorolom fel, ki honnan jött, mert nem is tudnám elmondani, sokakat nem ismerek, de kívánom mindenki életére a Jóisten áldását, és legyen ez az idő az, amikor mindannyian megnyitjuk a szívünket az ige felé, és hadd szólhasson Isten hozzánk. Isten igéje élő és ható. Képes megeleveníteni, képes megszólítani bennünket, és Isten mindannyiunkhoz szólni akar és üzenni akar. Épp ezért legyünk készek, amikor megszólal akár az ige, akár egy ének által, az Úr, mert mindenek által tud szólni hozzánk, legyen szabad a szívünk is, és felejtsük el most, ami otthon maradt, és rendeljük oda az életünket egészen az Úrnak, hogy munkálkodhasson mindannyiunk életében. Köszöntöm Szabó András testvért, lelki pásztor testvért, aki a mennyasszony részéről van itt most, és ő fogja hirdetni Isten igéit. Imádkozzunk, hogy legyen minden mozzanat, amit teszünk a Jóisten neve dicsőségére, és valamennyiünk lelke üdvére, épülésére. Kérem az énekkar szolgálatát, és ezt követően András testvér felolvassa, és hirdetni fogja Isten igéit.
Isten tiszteletem Mózes első könyve második fejezetéből fogunk ígét olvasni, a 18-as versen kezdem az ígolvasás, és egészen a 25-ös versen egyben olvasom Isten ígét, hallgassuk meg felnőttem. A megnevezett helyen így hangzik az ige. És mondta az Úr Isten, nem jó az embernek egyedül lenni, szerzett néki segítő társat, hozzá illőt. És formált vala az Úristen a földből mindenféle mezei vadat, és mindenféle égi madarat, és elvigyé az emberhez, hogy lássa, minek nevezze azokat, mert amely nevet adott az ember az élő állatnak, az annak neve. És nevet ad az ember minden baromnak, az égi madarainak, és minden mezei vadnak, de az embernek hozzáillő segítőtársat nem talál vala. Bocsátta tehát az Úristen mély álmot az emberre, és ez elaludik, akkor kívül megyet annak oldalbordái közül, és hússal töltébe annak helyét. És alkotta az Úristen azt az oldalbordát, amelyet kivett vala az emberből asszonyját, és vivé az emberhez. És mondta az ember, ez már csontomból való csont, és testemből való test, ez asszony embernek neveztessék, mert emberből vétetett. Annak okáért elhagyja a férfi az ő atyát és az ő anyját, és ragaszkodik feleségéhez, és lesznek egy testé. Amen. Imádkozzunk! Édesatyám, köszönjük neked ezt az alkalmat, amikor együtt örülhetünk testvéreinkkel, és az ő örömüknek, örömükben részesülhetünk mi is. Köszönjük neked, hogy te vagy az, aki a házasságot szerezted, aki a házasság intézményét létrehoztad egy férfi és egy nő között. Köszönjük, Urunk, hogy ennek újból tanulni lehetünk. És szeretnénk azt, Uram, hogy a Te igéd legyen minden alkalommal számunkra a vezér, zsinór, hadd vezesse az életünket, és hadd legyen a mi lámpásunknak, a mi lábainknak is lámpás, amely megmutatja a házasságban is a helyes utat. Imádkozom testvéreimért, akik most indulnak el ezen az úton. Kérlek, hogy áld meg őket, és hadd legyen ez a mai délutáni alkalom is egy olyan alkalom, amikor rólad és reád emlékezhetünk, és reád tekinthetünk. Köszönjük, hogy jelenléteddel itt leszel, itt vagy, és megáldod ezt az alkalmat. Erre van a legnagyobb szükségünk, Atyám, a Jézus Krisztus nevében. Amen. Tessenek helyet foglalni. Hát örvendünk annak, hogy újból együtt lehetünk. Nekünk az asszony vásárló gyülekezetnek most az a kegyelem adatot meg hosszabb időkra, hogy ez a második mennyegző ebben az évben. Hát ez történelmi esemény. Nem tudjuk, hogy mikor volt ilyen az asszonyvásári gyülekezet életében, de ezelőtt még volt egy történelmi esemény, és pedig éppen Bettinek a megtérése és a bemerítkezése, hiszen ha jól számolom, 112 éves az asszonyvásári gyülekezet, ugye? Az asszonyvásári testvére segítsenek ki, 1905-től 2017-ig úgy tudom 112 év van. 90? 800. Ja, 97. Na mindegy. Százon felül vagyunk, a lényeg az. És hát ebben az évben volt az első bemerítése a gyülekezetnek, mióta fennáll. Hát természetesen voltak bemerítések, de nem ott abban a gyülekezetben. És ennek nagyon örültünk, és nagyon örülünk. És imádkozunk, hogy hadd legyen ennek folytatása. De a mennyegzőnek is örülünk, hiszen amikor két fiatal az Úrban összeházasodik, az a legjobb dolog, amikor nem fele másiga, amikor nem az egyik hívő, a másik hitetlen, az egyik a gyülekezetbe, vagy a másik a diszkóba, vagy a párka, vagy a szórakozó helységbe. És ez olyan, mint amikor két dolgok széjjel húzza a szekeret. Húznak, de széjjel. Láttam már ilyet, amikor húztak is mindegyik, egyik jobbra, másik balra. És azt mondták az akkori emberek, szakértők, hogy az nem jó. Mindig az a jó, amikor összetartanak és egy irányba mennek.
és egy cél, egy a céljuk. Hát örülünk annak, hogy most így lehetünk együtt Bettivel is, és Csabival, és kívánjuk, hogy megváljunk az ő indulásukat is. Az ige, amit felolvastam, az egyik legkedvesebb ige szakaszom. Nekünk is ezt olvasták fel, amikor házasodtunk, hiszen éppen a teremtésnek az egyik csodája, koronája az ember teremtése és a házasság. Mert a teremtéskor a Szent Háromság együtt volt a Földön. Amikor Isten elhatározta azt, hogy teremt embert, akkor többes számban beszél az ige. Nem azt mondja, hogy teremtek embert, elhatároztam, döntöttem és teremtek egy embert, hanem teremtsünk embert, vagyis többes számban, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Ez a három nélkülözhetetlen az embernek az életében. Enélkül létezhetetlen élni. Nem lehet azt mondani, hogy én Istenhez tartozom, nem lehet azt mondani, hogy én Jézushoz tartozom, és nem lehet azt mondani, hogy én a Szent Lelket imádom. Nincs elválasztás, és nincsen választék. Ez a három egy volt, egy lesz és egy marad. És amikor a teremtés történt, akkor a Szent Háromság teremtette az embert. Az Atya, Fiú és a Szentlélek. És érdekes módon, amikor Isten megteremtette Ádámot, hát Ádámnak nem voltak szülei. Nem volt apja, nem volt anyja, nem volt mögötte senki. És az ember társas lény, mert Isten társas lénynek teremtette az embert. Mégis Ádámnak olyan lehetősége volt, ami talán nekünk csak a megtérés után adódik lehetőség, olyan bensőséges közös viszonyban volt Istennel, ami arra késztett bennünket, hogy valakire szükségünk van, nagyobb szükségünk van, mint bárki másra. És a teremtéskor Istennek az apa, az anya szerepe, Ádámnak az anya, az apa szerepét Isten töltötte be. Ő volt az, aki mellette volt, aki mögötte volt. Majd később, miután Isten látta azt, hogy nem jó az embernek egyedül lenni, megteremtette a társát, Évát, hát ugyanaz volt a helyzet Évával is. Nem is nem volt a szülei. Nem volt probléma, nem volt anyós, após probléma, nem volt anyós menny probléma, nem volt anyós hő probléma, nem volt após menny probléma, és nem volt após hő probléma. És mondhatnánk, sorolhatnánk még. Ezek kiküszöbölődtek. Tehát ez milyen szempontból, a házasság szempontjából mind a kettőnek volt előny és hátránya is. Napjainkban is vannak ilyenek, akiknek nincsenek ilyen gondjaik és ilyen problémáik, akik egyedül vannak, akiket elhagytak szüleik, akikkel nem foglalkoznak és nem törődnek az emberek. Vannak. És Isten látta ezt, hogy az ember társas lény, és ezért ő volt az, aki már Éva és Ádám mellett volt, aki gondoskodott róluk és törődött velük. Hát lehet, hogy sokan irigyelnénk, vagy irigyelhetjük őket. De ennek ellenére, amit Isten mond, az megállja a helyét. És amit Isten mond, az mind jó. És két dologról szeretnék a felolvasott ígében beszélni, és egy kicsit hosszabban kimondani, nem leszek túl hosszú, megígérem. Az első dolog az, amit Isten mond az emberről, hogy nem jó az embernek egyedül lenni. A másik pedig szerzett néki társat, hozzáillőt. És ez a két dolog az, amiről Isten azt mondja, hogy nem jó. Hát nem jó az embernek egyedül lenni. Szeretném, hogyha megnéznénk most először, hogy mik azok a dolgok, amik nem jók. Amiről Isten azt mondja, hogy nem jó. Hát először is ugye nem jó egyedül. A Példabeszédek könyvében azt mondja Salamon, hogy sokkal jobban van dolga
kettőnek, mint az egynek. Akik együtt vannak, minden munkájukban jó szerencsések, természetesen, ha együtt vannak, ha egységben vannak, ha külön húznak, akkor az katasztrófa és tragikus lehet. Aztán a másik dolog, amiről Isten azt mondja, hogy nem jó az embernek társat szerezni. Napjainkban a korszelleme sokszor arra bíztatja és buzdítja az embereket, hogy hát keressék magadnak. Sokszor a férfiak azt szokták mondani, keresek magamnak egy jó pénzes nőt. A nők azt mondják, hát keresek egy jó pénzes pasas magamnak. És a korszelleme erre próbálja irányítani az emberek figyelmét, hogy keressünk. Menjünk, keressünk utasok, mikor megtaláltuk, csapjunk le rá, mint a sas, és elengedjük. Azt mondja az Úr, hogy nem jó az embernek társat szerezni. Mi sokszor szoktunk szerezni társat interneten, bulikban, találkozókon, bizonyos találkozókon, olyan helyeken, ahol előkelő emberek forognak, stb. És hadd mondjam azt, hogy a mi szerzeményünk az rövid életű. Az nem hosszú életű. Az addig tart. És ezt bizonyítják a vállások, amiknek következményeik az, hogy a gyerekek ha vannak félszülőkkel nevelkednek fel, és torzul az emberben a kép más. Nincs ott az az igazi látás, a családban egy apa és egy anya modell, mert vagy az egyik hiányzik, vagy a másik hiányzik. Néha napján betoppad, mikor kedve van, mikor már ráment a unalmassá váltak a gyerekek, akkor lepattintja őket, és mindenki éli a maga életét. Ez van az, amikor az ember magának szerez társat. És Isten azt mondja, hogy ez nem jó. Mi a másik dolog az, ami nem jó? Nem jó, nem hozzáillő társat keresni. Szintén napjainkban a korszellem irányítja azt, hogy keressek inkább egy olyat, ugye ezt előbb mondtam, akinek van háza, hozzám illő háza, amilyet én megálmodtam, vagy hozzám illő autója, vagy éppen hozzám illő hírneve. És ha ez megvan, akkor nem lényeges, hogy hogy néz ki. Az egyik fiatal lány, aki egy alkalommal házasságra lépett valakivel, mindenki óvta, senki nem ajánlotta neki. És azt mondta, hogy hát neki az első számú tényező a gazdagság. Ő erre hajt, ezt el is mondta, azokra figyelmeztették, ebbe a fiúba megtaláltam, és én megtaláltam, én nekem ez a fiú kell. Ennek a lánynak az lett az életének a vége, hogy néhány év, két-három év leforgása alatt a házassága tönkre ment, a férje 1-2-3-4-5-6, nem tudom hány nővel összeállt, és magára maradt. Mert ezek voltak számára a legfontosabb tényezők. Hozzá illő anyagi háttérrel rendelkezve. Sajnos sokszor hívőkörökben is ez dominál. Amikor megkérdezünk valakit, hogy ismersz egy bizonyos személyt, vagy ismered azt is azt az ember, XY-t, akkor általában mindig hozzá szoktunk kötni valamit, egy jelzőt. Jaj, az, aki annyi földet munkál, jaj, akinek annyi traktorja van, jaj, akinek annyi autója van, jaj, akinek olyan nagy háza van, és sorolhatnánk. A hozzánk illő társat akar Isten számunkra adni, és nem hozzánk illő tárgyakat, és ne a dolgoknak az alapján választjuk meg a társainkat, vagy jelezzünk valakit. Ha megnézzük Ádámot a teremtéskor,
Felteszem a kérdést, milyen volt neki, mikor Isten megteremtett őt? Milyen volt általában? Tessen meg felsorolni. Semmi. Tessék? Mit jelent az, hogy semmi? Még ruhára semmi. Nem olvasnám fel az utolsó verset, azt ér, azt mondja az ige, és mindketten mezítelenek voltak. Fizikailag is, és szellemileg is. Mert tökéletesek voltak. Úgy lehetne jellemezni, mint amikor két kicsi gyermek mezítelen és ártatlan. Semmi rossz gondolat nincs, egy kislány és egy kisfiú van, együtt vannak, mezítelen. Semmi rossz gondolat nincs bennük, mert a bűn nem fertőzte meg őket. Semmiük nem volt, Ádámnak nem volt se autója, se lakása. Egyetlen egy dolog volt, amit Istentől kapott. Mi volt ez? Az édenkert. Egy kertet kapott, semmi más egyéb nem volt. Amikor Éva, Évát megkapta, Évának sem volt semmi hozománya. Nem volt mögötte, nem tudom milyen luxus hajó, vagy jacht, vagy repülő, vagy tudom is én milyen dolgok. Mert Isten nem luxus tárgyakat akar adni, hanem segítő társat. És amikor Isten valakinek társat ad, azt vagy elfogadod, vagy elutasítod. A nagyapáink idejéből nagyon sok történetet lehetett hallani, amikor voltak ezek a nagy földbirtokosok, és kinek mennyi földje volt, minél több földje volt egy férfinak vagy egy lánynak, akkor mindig úgy házasodtak össze, hogy nekem sok földem van, akkor nem házasodok egy szegénnyel, hanem egy ugyanolyan hozzám illővel, ugye? De volt olyan is, amikor a szegény fiú, vagy a gazdag fiú beleszeretett a szegény lányba, vagy a szegény lány beleszeretett a gazdag fiúban, vagy fordítva, a szegény fiú a gazdag lányba megtörtént számtalanszor, és ebből óriási perpatvar volt, sőt, még öngyilkosságok is születtek ilyen dolgokból. Miért? Azért, mert az ember a hozzáillő anyagi dolgokat próbálta első térbe, vagyis önmaga elé ezt helyezte, ez volt az első számú tényező egy házasságban. És az ígében azt olvassuk, hogy egyiknek sem volt semmije. Mert amikor Isten valakit adni akar, akkor nem úgy akarja adni, hogy itt van minden vagyon, gazdagság, megadja utólag, hanem áldásul akar adni egyik felet a másikhoz társként. Ezért, amikor házasságra lépünk, ha azt szeretnénk, hogy Isten áldása legyen az életünkön, akkor ne a tárgyak alapján keressük a hozzánk illő segítőtársat, hanem hitben fogadjuk el tőle azt, akit számomra és számunkra rendelt. Tehát ezek a dolgok nem jók. De jó lenne megnézni, hogy mik azok a dolgok, ami jó. Hát először is jó az egyedül létet felcserélni egy társa. Akárhogy is, akár mennyi testvér, családi, barátok vagy rokonok vesznek körül, veszik körül az ember, egy idő után ráébred az ember arra, hogy egyedül van. Valaki hiányzik mellőle, valaki nincs mellette. És ilyenkor Isten belé helyezi ugyanazt a vágyat, hogy kell egy társ. Az embernek nem jó egyedül lenni, és még annyit szeretnék mondani, hogy sokáig nem jó egyedül lenni. Mert ha az ember sokáig egyedül marad, akkor önzővé válik. Ezt bizonyítják a vén fiúknak a házasságban.
nem egyet láttam, önző volt. Amikor megházasodott, hazavitte a feleségét, és megmondta, ez az én részem, ez szent hely, itt nincs mit keres. Ez, meg esetleg, ha ott még akarsz, ott van hely. Se ruhának, se stb. És az ember önzővé válik. Azonban, hogyha valakivel megossza idejében a, mindazt, amit Istentől kapott, meg az életét, akkor nem önzővé válik, hanem felelősség. Vannak emberek, akik egyedül vannak, vagy egyedül maradnak, Pál apostol azt mondja, hogy ezek maradjanak, de csak az Úrban legyenek, és az Úr gondjairól viseljenek, az Úr dolgairól viseljenek gondot. Nem jó az embernek a magány, és jó felcserélni ezt egy társal, egy Istentől kapott társal. De jó Istentől várni a társunkat, azt, akit Isten nekünk rendel. Ez egy jó dolog. És azt mondja a síralmai, Jeremiás síralmai könyvében a prófét, hogy jó várni és megadással lenni az Úr szabadításáig. Jó dolog imádkozni a társunkért, akit Isten akar számunkra készíteni, vagy akit számodra készít. Mert amit ő ad, az túléli a próbákat, a nehéz napokat, és a különböző gazdasági válságokat, és erre az alkalomra tudatosan készülnünk kell imádságban, könyörgésben, amikor eljön a megfelelő idő, számunkra Isten elkészíti a társat. Tehát jó Istentől várni a társat. A másik dolog, ami jó, ami benne van az ígében, jó hozzáillő társért imádkozni. A hozzáillő társ, az testvéreim, azt jelenti, hogy egyedül a te számodra készült. Olyan, mint amikor elmegy valaki a szabóhoz, és egy ruhát varrat az ő méretére. És lehet, hogy másnak is még jó, felveszi, talál itt-ott, de kitűnik, hogy nem olyan pontos ezen a részen, azon a részen sem. Mert valaki másra szabatott, és én vettem föl. De a hozzáillő segítőtárs az a számodra és a számotokra készül. Másra nem érik. Másra nem talál. És máshoz nem való. Nem lehet a másé, mert a tiéd. Mert ez az egy, amely neked készült. Hányszor és hányszor megtörténik az az emberek életében, hogy van egy társ, felcsevégy egy másikkal. Nekem foglalkozásomból adódóan sok lehetőségem van sok emberrel találkozni. Már az életem folyamán két emberrel találkoztam, akinek 6 felesége volt, mindegyiknek. Találkoztam még mással is, csak azzal még nem tudtam beszélni, annak több volt. És az egyiktől megkérdeztem, hogy mondja meg őszintén, magának 6 felesége volt, a 6 közül melyik volt a legjobb? Mit tetszene gondolni, mit mondott, hogy melyik volt a legjobb? Tessék? Az első. Ez nem hívő ember volt. És mégis azt mondta, hogy az első. Miért? Mert Isten az első szabja az emberben. Felteszed a kérdést, megházasodtam, vajon ez az? Vajon biztos nem hibáztam el? Hát Isten nem egy hibát. És a legjobbat akarja az embernek, és az, aki számunkra készítetett, az a tiéd, az nem lehet másé. Csaba és Betty, ti egymásnak lettetek rendelve, és ezt ne felejtsétek el. Most könnyű, ugye? Most itt lenni, de majd 2, 3, 4, 5, 10 év múlva is. Akkor se felejtsétek el, hogy Isten egymásnak rendeltiteket.
És ez egy jó dolog, amikor az ember imádságban kéri el Istentől a hozzám, a számára illő segítő társat. Jó dolog. Jó dolog az is, amikor mindenki tudja, hogy hol foglalja el a helyét a családban. Honnan tudjuk azt, hogy kinek mi a feladata? Hogyan tudjuk ezt megosztani? Hát a felolvasott igény csodálatos módon olyan gyönyörűen és szépen beszél róla a teremtés csodájában. Isten elhelyezi a férfinek és a nőnek is a helyét. És akkor, amikor megteremtette Isten Ádámot, majd aztán Évát, akkor Isten Évát Ádámnak nem a fejéből teremtette. Lehet, hogy gondolkoztunk ezen, vagy nem gondolkoztunk rajta. De azért nem teremtette Isten a fejéből, mert nem lehet Ádám fölött. Kedves asszonyok, akik itt vagytok és uralkodtok a férjetek fölött, tudjátok meg, hogy nem a helyeteken vagytok. Mert Isten nem azért teremtette az asszonyt, hogy uralkodjon a férfi fölött, hanem a fejéből vette. A férfi fölött Isten áll. De azt is el szeretném mondani, hogy Isten Évát nem is az Ádámnak a lábából vette, hogy szolgájává tegyen, vagy rálépjen, vagy áthágjon rajta, vagy keresztül kasul menjen a feleségén. Kedves férfiak, ne felejtsétek el, hogyha ezt teszitek, ti sem töltitek be az Istentől adott küldetést és szolgálatot. Isten Évát Ádámnak nem is a vállából vette ki, hogy reárakja Ádám az összes terhet. Találkoztam nem egy-két férfival, aki minden terhet a feleségére rakott. És azt mondta, hogy vigyel, te vagy a főnök, nem érdekel semmi. Isten nem így teremtette meg Évát. Még csak nem is a hátából vette ki, hogy mindig mögötte járjon. Hogy azt mondja, hogy te vagy az utolsó, te mögöttem kell legyél, nem léphetsz elén. Isten nem is a hasából vette ki, hogy azt mondja, hogy előttem legyél, te vagy az első mindenben. Hanem Isten, amikor megteremtette Ádámot, és azután Évát, azt olvassuk az igéből, hogy az ő oldalából vett ki. Mit jelent ez? Az, hogy közvetlen mellette legyen. Nem fölötte, nem alatta, nem előtte, nem mögötte, nem teher, nem vállából, hanem közvetlen mellette. Formálta Isten az ő oldalából Évát, és azt mondja, hogy az ember csontomból való csont, testemből való test, asszony embernek neveztessék. Kedves testvéreim, a teremtés csodája elvétesz bizonyságot, hogy Isten ezt a kettőt tette egyé. Milyen érdekes. Egyből lett kettő, és a kettőből lett egy. Hiszen Isten megteremtette Ádámot, Ádámnak az oldalbordájából kivette Évát, lett az asszony, és azt mondja, ketten pedig lesznek egy testé. Amikor férfiról beszélünk, és egyedül van, az csak fél ember. Amikor nőről beszélünk, és egyedül van, az is egy fél ember. Ez a kettő fél lesz egyé. És azt mondja a prédikák, a példabeszédek könyve, hogy ez a kettő mellé társul még
Isten. És ez a hármas kötél nem szabad el. Hát én szívemből kívánom, hogy az elhangzott ige legyen számotokra egy vezérzsinó, ami vezesse az életeteket. Nem fogtok mindent tudni megjegyezni, de az Isten ígéje megtanít mindenre, titeket is velünk együtt. És szívemből kívánom, hogy ez az út, amit elkezdtetek, ne csupán ketten kezdjétek el, hanem legyen kísérőként ott a harmadik személy, isteni személy, és azt mondja Isten ígéje, a hármas kötél pedig nem hamar szakad el. Ha nem csak ti vagytok, hanem ott van az Úr is, akit megismertetek, és vele együtt indultok, akkor könnyebb lesz a különböző próbákon keresztül átmenni. Hát én szívemből kívánom, hogy Isten áldja meg az ígéjét ti bennetek, és legyetek ti is Istennek áldott hajt egész életetekben. Amen. Két igét olvasok a Pál apostolnak a Kolossé belekezirat
levél harmadik részéből a 18-as és 19 vers a következőképpen van megírva. Ti asszonyok, engedelmeskedjetek a ti férjeteknek, amiképpen illik az Úrban. Ti férfiak, szeressétek a ti feleségeteket, és ne legyetek irántok keserűkedőek. Örülök, hogy itt látnak benneteket, amikor Orvos András testvér az igét, hogy szerzetnéki segítőtársak hozzáér, és tudom, hogy a gyülekezetből többen vizsgáltak benneteket, és illenek-e, tanálnak-e együtt. Csak hogy Isten nem úgy tekint ránk, hogy mi vizsgáljuk. Isten egész életünket tudja, és nem egy időre, hanem egész életünkre nézve adja össze a két felet, hogy mindenben tanáljanak, minden nehézséget, minden próbát megálljanak, el ne essenek, és Isten így rendeli a segítő társat. De én még nem láttam őket egymás mellett, már akkor láttam, hogy illenek egymás mellé. Két alapillére van a házasságnak, lehet, hogy már sok, már negyedik mennyegző ebbe az évbe, itt ebbe a gyülekezetbe, és hallottuk elégszer ezt az igéből, hogy az asszonynak engedelmeskednie kell az ő férjének. Lehet, hogy jön olyan idő, vagy akik már házasságban vannak, éltek olyan időt, amikor talán már sok lett. És lehet, fel is tették a kérdést. Mindig én, csak én. Hát nekünk Isten igéit kell figyelembe vegyük. És ha ezt Isten így adta itt át elénk, hogy az asszony engedelmeskedjék, hát akkor az asszonynak engedelmeskedni kell. Mert azt mondja az ige, hogy így illik az Úrba. Tehát nekünk mindig az első az, ami, ahogy az Úrnak tetszik, ahogy az Úrhoz illik. És ahogy mondta az Úr Jézus, amikor ment Jánoshoz, hogy bemerítkezzen, János pedig azt mondja, hogy nekem kellene általad, ő is azt mondta, így illik, ami tisztülnek minden igazságát betölteni. És hogyha az asszonynak azt mondja, hogy engedelmeskedj, akkor engedelmeskedj. És neked ma ezt mondja, kedves mennyasszony testvérnek, hogy engedelmeskedj férjednek, amin illik az Úrban. És valahogy nagyon jó hangzik ez. Amikor erről olvasunk és így tanácsoljuk a fiatalokat, akkor itt arról van szó, hogy az Úrban vannak. És ez a legfontosabb ebben az életben, hogy az Úrban legyenek, mert akkor tudják, hogy hogyan kell engedelmeskedni, hogyan kell szeretni, mert megtanulták az isteni sorrendet. És mondom ezt úgy, Bettina, hogy nem is csak akkor, amikor Csabi szeret. Látok, hogy nagyon szeret. Hát akkor engedelmeskedek. Vedd ezt az Úrtól ma. Az Úr mondja ezt. Ahogy illik az Úrban. És megtapasztalod ennek áldását. Aztán a férfiaknak ti szeressétek feleségeteket, ne legyetek irántok keserű kedvűek. Csabi, ne légy soha keserű kedvű Bettinával szemben. Szeressed! És elárulom ezt a titkot, hogy ha te szeretni fogod Isten igéje szerint, akkor Bettina mindig fog engedelmeskedni. És hogyha Bettina, te engedelmeskedsz mindig Csabinak, akkor ő mindig fog szeretni téged. Mert így illik az Úrban. Mielőtt imádkoznák, értetek, egy néhány kérdést szeretnék intézni hozzátok, és kérlek szeretettel, hogy hangosan válaszoltok a gyülekezet és a láthatatlan egyház és maga az Úr előtt ez alkalommal. Téged kérdeznek,
kedves vőlegény testvér, először, tudod-e, hogy a házasságot Isten szerezte, amelyben egy férfi és egy nő közös egyetértésben, hogy boldogan és békességben éljenek? Tudod? Meg vagy-e győződve arról, hogy a melletted álló mennyasszonyodat Isten rendelte mellé? Szeretni fogod őt, bármi is ér benneteket, addig még éltek ezen a földön? Betina, te is tudod, ugye Isten igét ismerve, hogy a házasságot Isten szerezte, amelyben egy férfi és egy nő közös beleegyezéssel éljenek boldogan is, és Isten félelmében. Meg vagy egy győződve arról, hogy a melletted álló vőlegényedet Isten szerezte, és engedelmeskedni fogsz néki, mint halál? Még egy kérdés is erre kérlek, hogy közösen vállalat szóljatok. Ígéritek-e, hogy az az Istenhez, aki úgy vezetett titeket, hogy megismerjétek egymást, és most előtte, mint vőlegény és mennyasszony állhattok, hűségesek lesztek hozzá ezután és az ő gyülekezetéhez? Igen. Hát aki igeneket hallotta, ez a gyülekezet, hallotta a menny, de mielőtt imádkoznánk, még mindig arra kérlek benneteket, hogy forduljatok szembe egymással. Még gondolom, hogy nem voltatok szembe egymással. És mondjátok utánam, amit mondok. Mert ahova te mész, oda megyek. És ahol te megszállsz, ott szállok meg. Néped az én népem, Istened az én Istenem. Ahol te meghalsz, ott halok meg. Úgy cselekedjen az Úr akármit, hogy csak a halál választ el engem tőle. Térdepéljetek le, hogy imádkozok én, tehát gyülekezetet kérek, hogy álljatok. Én tovább. Örökkévaló Istenünk, mennyei jó édesatyánk, az Úr Jézus Krisztusban hálát adunk neked, aki szerezted a házasságot, aki megáldani akarod a házasságot, s aki a te áldásodat engeded és adod azokra, akik boldogan és békességben élnek házasságban. Hálát adunk, Uram, ezért a napért, amikor Csaba és Betina itt áll előtted, itt térdepelnek és várják a te áldásodra. Kérlek alázattal, hogy áld meg őket. Hálát adok Csabáért, és hálát adok az ő szüleért, akik felnevelték. Hálát adok azért, hogy az ő útja ide vezetett a gyülekezetbe, és megismerhetett téged. Hálát adok, hogy bizonyságot tehetett rólad akkor, amikor átadta a szívét, és fehér ruhába állhatott színed előtt és a gyülekezet előtt is, elpecsételt az ő hitét, és életét rád bízta. Köszönjük, hogy vezetted őt, és hálát adunk, hogy e fontos dologba is meghallgattad, és így talált arra, akit rendeltél mellé. Hálát adunk Betináért, és az ő szüleiért, akik felnevelték, vigyáztak rá, és ő is eljuthatott a te házadba, ahol halván a te igédet megtért és átadta a szívét néked. Köszönjük, hogy ő is bizonyságot tehetett rólad. Most, amikor itt érdepelnek előtted, Istenünk, te vagy az, aki egy egész életre előre látsz, és előre tudod a szükségeket, és azért rendeled egymás mellé, rendelsz egymás mellé két fiatalt, hogy végigvezesd ezen az úton, és áldásaiddal kísérjed őket. Uram, arra kérlek most, hogy áld meg az ő frigykötésüket. Szenteld meg az ő életüket. Add, hogy ezen az úton
amelyre most közösen rálépnek, hadd tapasztalják isteni vezetésedet, áldásodat és a te kegyelmedet, Uram, minden nap. Áld meg őket a családba, áld meg őket a gyülekezetbe, áld meg őket a társadalomban. Legyenek, Uram, ők fény és világosság azok számára, akik között élni fognak, fénykedni fognak. Uram, azért is imádkozunk most, hiszen tudjuk azt, hogy a te szándékod mindig az, hogy megállt azokat, akik rád bízzák az életüket, s ha eljön az idő, amikor gyermekáldásba részesítheted őket, legyen meg a te akaratod. Hadd legyen, Uram, minden vezetés, irányítás a te kezedbe. Akkor, amikor, Uram, ők együtt állnak színed előtt és imádkoznak, hallgass meg az ő imájukat, és áldásoddal árazd el az életüket, hogy legyenek ők maguk is áldások azok számára, akik között élni fognak. Mi bízunk benned, Uram, és hálát adunk azért, hogy az Úr Jézus Krisztusban felhatalmaztál, és te mondtad, hogy akik egyek benned, bármit kérnek, az Úr Jézus nevében te meghallgatod. Hallgass meg a mi imádságunkat most, könyörgésünket, áld meg és szenteld meg az ő életüket, hogy egységben és békességben éljék napjaikat, és úgy várjanak, és várjunk téged vissza, hogy nem csak itt együtt, hanem majd ott a te dicsőségedben is együtt lehessünk. Az Úr Jézus nevében köszönjük, hogy meghallgatsz, és megáldod őket. Amen. Kívánjuk a Jóisten áldását rátok, életetekre, munkátokra, hogy mindenben látossátok, tapasztalássátok Isten áldását. Amen. Folytatjuk az ünneplést. Nem sokan iratkoztak fel, de mondom már most, hogy valakik készültek, szolgálattal majd lehetőséget adunk, és ha kapjuk a lehetőséget, akkor ne húzzuk az időt, hogy idejével tudjuk befejezni, mert még sok minden vár ránk ma. Kérem az énekkor szolgálatát, ezt követően Gazsi Andrea és Gazsi Mária szolgálatát.
házasság, drága emlék a házas élet, hogy Isten érti össze a fület. Szeretete ég a házaspárban, mirül a lelkük égi boldogságban. Valóban áldás a házas élet, hogy Jézusért és egymásért élnek. Cselekedve az Úr akarata, futják boldogan a földi pályát. Akkor van erőműen megállni, imádkozni és mindig vigyázni. Megszégyenülve megyen a sátán, mert nem törhet át az Isten hatalma. Legyen ilyen házas életetek, ő vezesse minden lépésetek. Beszédet egészi csebéke, töltse be házatok jelenléte. A próba, a vihar, ha jönni fog, a szerelés, ha ellenfog. Ki a Golgotán meghalt érte, kísérje végig házas életeteket. Isten áldása, a házasság Isten szent áldása, amelyet ő adott az ember számára. Mindenek felett csodálatos érték, Istentől tervezett és kiadott végzés. Ahol ő szerkeszti meg a házasságot, egész életen át ő ott ad boldogságot. Hogyha frigyeteket ő kötötte össze, s ha benne maradtok, ő megtart örökre. Hogyha minden reggel puszkon keresitek az Urat, sőt szívből szeretitek, egészen a sírjuk áldása jömön rátok, meghallgat, mikor segítségül hívjátok. Majd, hogyha a tavasz szépségei múlnak, és az utatokra tövisek is múlnak, hogyha majd megpróbál titeket az élet, ő fogadni nektek égi békességet. Kísérjen áldása életeteken át, ismerjétek mindig Isten akaratát. Házasságotoknak az alapja legyen, hit, remény, szeretet, s az égi kegyelem. Az énekkor szolgálatát kérjük ezt követően Szalai Csilla és Marján Dorin. Thank you.
szeretnék nektek egy szavatot elszavalni, útra valóul, és Isten áldása kísérje utatokat. Felejtem a titok, valami Miklós verse. Kit itt leszel? Kinek ki lesz a párja? Kit merre vissza, hogy merre hozza a vágya? Előre csak az Isten tudja, látja. Felette nagy titok. Ha végre ki megtalál a párja, a légmagányát, most már véle járva, a folytatást igénye vagy bánya. Felette nagy titok. Szeretni fogja egy vakon, vagy unja egyik szív a másikat, ki tudja. Eldönti-e jövőjét a múltja? Felette nagy titok. Miért lesz jó az egyik vég, s a bár, s más, s a másik bár jónak indul, mégis rosszra válik, nem ér a végső örök állomásig. Felette nagy titok. De mind, ki jár az ige szent tanácsán, házasságában több jó lesz a bárnál, Isten fényét fedezi fel a társnál. Felette nagy titok. S e fény örök, miként örök az Isten, s ki emberré az élet, hogy segítsen, s apostolában is biztosan nincsen. Felette nagy titok. Míg mindkét nemnek szól sok-sok tanácsa, megsejteti, hogy ez csak gyenge mása fénynek, amelyben Isten lesz a társa. Felette nagy titok. Krisztussal kell már egy testé lenni, s véle a menny mennyegzőjére menni, hol teljes a tudás, és nem lesz semmi. Felette nagy titok. Én is sok szeretettel köszöntelek benneket ezen a különleges és egyedi napon. Kívánom én is az Úr áldásán gazdagon életekre, hogy nap mint nap tapasztaltok meg az ő hűségét, az ő szeretetét, az ő közelségét, és ha az Úrhoz közel vagytok és szeretek egymást, akkor először is szeretek az Urat, akkor egymást is fogjátok szeretni, hiszem én is a következő vers is erről fogok szólni, a szeretetről. Legyen mindig meg a ti házasságotokban és Isten együtt járatok állandóan. Gerzseni Sándor, akit szeretsz. Akit szeretsz, ajándékként fogad az Úr kezéből, s légy hálás egy kincsért. Nem érdemed, hogy tiszta, szép, eszes. Érette, Isten áldott nevét dicsért. Akit szeretsz, szeretsz szerelmesen. Becézge szép nyílű gyöngét szavakkal. Ha jönnek is a szürke hétköznapok, legyen virággal díszített az asztal. Akit szeretsz, szeretsz imádkozó. Hordozd erőtlenségeit szeliden. Állj érte naponként az Úr előtt. Kegyelméből javadra fordul minden. Akit szeretsz, szeretsz örvendező. Ne merjen sátrat nálatok a bánat. Harsanyom kacaj, jókedvű beszéd, vidám énekszó, lengye át a házat. Akit szeretsz, szeretsz hűségesen. Cserben ne hagyd soha. Légy hű, mint halálig. Boldog, ki társát boldoggá teszi, meg az ige szent fénye világít. Amen. Thank you.
virágok. Ma kutatok csupa fehér virág. Ma tietek az egész nagy világ. Ma a szívetek boldog és örül. Ma szeretet vesz titeket körül. Ma imádkozó mind életetek. Virágot szólom ma elétek. Fehér, csillogó, sok szép virágot. Ma megfejtjük a sok gyermek álmot. Egy új élet küszöbén állottunk. Elhervadnak a fehér virágok. Nyílik helyében nem egy, száz, megint, de ez úgy felétek egy semint. Jönnek majd derűsek, szépek, de ez a nap lesz legszebb emléketek. Ha jönnének sötét, borús napok, ó, ez akkor, mint csillag, felragyog. Mert ma imáink értetek szállanak, mert ma mindnyájan áldást kívánnak. Gyűjtsétek össze a szeretetet, mert higgyétek, változnak az emberek. Nem nyílnak mindig fehér virágok, eltűnnek a tündér gyermek. A világot sötétnek látjátok, de egy tanácsom van most hozzátok. Bús órákban jusson eszetekbe, ha csalódni fogtok az életben. Ha nem nyílik virág, majd helyette ez egy szavam jusson eszetekbe. Ha zúg az élet erős vihara, biztos segítség az Isten karja. Ez ma hozzátok legszebb virágom. Legyetek boldogok, szívemnek kívánok. Thank you.
kezel. Ha Isten arca mosolyog reád, áldás lesz akkor a te életed. Ha türelem lesz minden nap a jelszó, béke legyen otthonod felett, ha kis szobában térdeidre hoz, könnyebb lesz akkor a te életed. Ha álmaitok mind valóra válnak, s háladdal fakad az ajtakon, akkor munkátokat megáldja Isten, s nem lesz ott szükség többet sohasem. Legyen hát mindig felettetek az ég, napsugaras, tiszta és derült. Köszöntünk mátha bár, mennyegződő szép napján. Kívánunk minden jót, Isten legyen hatalmazó. Sokszor. Azt is szoktam hirdetni menyegző alkalmával, hogy most, amikor sok minden eszünkbe jut, amikor szeretnünk,
ha jobban menne a házasságba, szeretnék azt, hogy több áldásba legyen részünk, megtapasztalni, mit is jelent igazán az, amikor Isten akarata szerint kötnek házasságot két fél. Hát azt mondom ma, hogy van Istennek ilyen kegyelme is. Ismerek olyan családot, ahol nem is Isten akarata szerint keltek össze. Ha valaki nem ismeri Istent, nem is látja fontosnak, hogy beavassa Istent abba, hogy Isten rendeljen házastársat, segítőtársat. És nem imádkozik ezért, de mégis házasságot köt. Aztán az évek folyamán tapasztalják meg azt, hogy jönnek a problémák, jönnek a bajok, és ismerek olyan házasságokat, amelyek Isten kegyelmében megújultak. Nem vették a kezdet kezdetén az Úrtól, de miért rájöttek arra, hogy Istennek van egy ilyen kegyelme, hogy meg lehet újulni, lehet szeretni, mert mindez azért volt, mert nem volt Isten a családban. De ha Isten bekerül a családba, akkor megújul a szeretet, megújul a hűség, megújul a kitartás, és lehet szép házas életet élni. És kell szép házas életet élni. Az Efézusi levélben, amikor Pál apostol beszél a feleség és a férj kötelességéről, mondjam így, akkor azt mondja az egyik igében, hogy felették, nagy titok ez, de én Krisztusról és az egyházról szólok. Azért mondom ezt, mert Krisztus lett a mi vőlegényünk. A gyülekezet lett a Krisztus mennyasszony. És minden menyegző egy menyegzőről beszél, ami a jövőbe fog megtörténni, amit megígért Isten az ő gyermekeinek. És akkor, amikor az ő igéit halljuk, mindig a meghívást halljuk erre a menyegzőre. Ugye, ha kapunk meghívót, akkor megyünk a menyegzőre. Nem kapunk meghívót, nem megyünk a menyegzőre. A mennyei mennyegzőr, amely majd lesz megtartva, hivatalos mindenki. Csak sokan nem veszik figyelembe. Sokan elutasítják a hívást. Olvasunk a Bibliában arról, hogy amikor megtelt a hely, vagyis begyűltek jó, sokan bement, a gazda is látta, hogy még van hely, akkor a szolgákat kiküldte, hogy kényszerítsetek be mindenkit, hogy teljen meg a hely. Majd azután talált, mikor begyűltek egy olyat, akinek nem volt menyegzői ruhája, és tette fel a kérdést, barátom, te hogy jöttél ide, holott nincs menyegzői ruhád? Isten az ügynek ruhájába akar öltöztetni mindenkit. Nem véletlen az, hogy amikor merítkezik be valaki, fehér ruhát ölt magára, vagy amikor mennyasszony valaki fehér ruhát ölt magára, beszél valamiről. De Jézus Krisztus által Isten mindenkit hív a nagy mennyegzőre, ami majd az ő országában lesz megtartva. És kötelességemnek érzem magam ilyenkor megkérdezni, hogy te elfogadtad már a meghívót? Meghallottad már a hívást? Mert az idő telik. Ugye az utolsó időben azért látjuk akár a házasság területén, akár egyebek területén is azt, hogy mennyire tombol a gonosz és a romlás, mennyire terjed, ez azért van, mert közeledik az idő a nagy mennyegző. És hogy oda bejussunk, fehér ruhára van szükség. Énekeljük az egyik énekben, fehér
fehér kell, hófehér ruha, Jézus vérébe megmosva, hogy bejussunk oda. Ez is kegyelem, hogy együtt itt ünnepelhetünk, és együtt lehetünk egy mennyegző. De ez nagyon rövid ideig tart. Van egy költemény, amelyben azt mondja az író, hogy az, aki a Krisztus meghívását elfogadta, tartott a menyegző örökkön örökké. Ennek vége lesz. Várjuk majd a következőt. De az a menyegző, amelyre Jézus hív minden bűnöst, örökké fog tartani. Örökké boldogságba, Isten országába. Ahol már nem lesz szenvedés, nem lesz bűn, nem lesz betegség, de lesz örökké tartó öröm. Ha nem hallottad még a meghívást, akkor halld meg ma. Azért, hogy ott lehessünk, azért, hogy fehér ruhát öltessünk, azért, hogy menyegzői ruhánk legyen Isten országába, Jézus Krisztus, az Isten fia meghalt. Vére kifolyt, hogy vérébe megtisztuljunk, és fehér ruhába tisztán állhassunk majd a vőlegény, mennyei vőlegény elé, az Úr Jézus elé. Arra a menyegzőre mutat a mai menyegző. Adjon az Úr kegyelmet, és kívánom azt, hogy gondoljunk erre, ezen az ünnepen is. Ott leszek? Szerintem író feltesz a kérdés, hangzik majd a hívás? Ott leszel? Mindenki ott lesz, aki a meghívást elfogadta. Fogadd el te is ma, és vedd szívedre, hogy Isten nem egy rövid ideig tartó boldogságra teremtett, hanem egy örökkévaló boldogságra. És ha elfogadod az ő szavát itt, akkor már itt át lehet élni, meg lehet tapasztalni azt, hogy Isten boldoggá tudja tenni az ember a házasságban, a társadalomban, ott, ahol él, és amikor innen elmegyünk, akkor egy örökkévalóságon át tart a boldogság. Ugyanakkor, ha visszautasítod a hívást, az is örökkévaló lesz, az örök szenvedés. A Jóisten óvjon meg mindenkit ettől. Sokkal inkább nyújtsuk ki kezünket, nyissuk meg szívünket, és fogadjuk el az Úrtól a hívást is. Jelenkezzünk nálunk, ott lehessünk, mindannyian az ő dicsőségében. Amen. Zárni neked énekelünk most.
Köszönjük, hogy a házasságot is te teremtetted, és a házasság az Édenből, a te jelenlétedből származik. Köszönjük, Urunk, hogy ma úgy állhattunk előtted, úgy állunk ez az ifjú pár előtted, hogy megkért és megkértünk téged, hogy áld meg az ő házasságunkat. Urunk, kérjük a te vezetésedet, kérjük a te oltalmadat, kérjük a Szentlélek munkáját a szívükben, Uram, mindig juttasd eszükbe is, a szívükbe is, az érzelmükbe is, hogy neked ígértek hűséget, egymásnak is hűséget ígértek, és az a várjuk, Urunk, hogy együtt is érjenek az életük végére. Kérünk, Urunk, hogy tartsd meg és áld meg őket. Őrizd meg őket, és Urunk, hadd majd hosszú évek után, hadd felződjön be úgy az életük, hogy te nálad együtt kikössenek, és veled együtt örvendezhessenek, és velünk együtt az örök megnézzük. Amen. Amen. Foglaljuk el. Isten tiszteletünket itt befejeztük, kívánjuk a Jóisten áldását mindenki életére, és persze, ahogy mondtam, ez a mennyegző elmúlik, és testvérek, amikor visszatérnek azokban a gyülekezetekben, ahol jöttek, kívánjuk az Úr áldását, békéjét, szeretetét, kívánunk megújulást az ottani testvéreknek, és kívánjuk azt, hogy amit mondtam, mindannyian elkészülhessünk az Úrral való találkozásra. Hát engedjük meg, hogy ők menjenek ki először oda az ajtóhoz, hogy mindenki köszöntesse őket, és még valamit mondanák a vacsorával kapcsolatosan, tehát 5 óra lesz, 6 órától van a vacsora, még lehet képet is csináltatni addig, de majd, amikor elmegyünk a teremhez, ez nem egy nagyon bő terem, mindenkinek, aki meg van hívva, van egy helye. És szeretném kérni a kedves jelenlőket arra, hogy amikor oda megyünk, elfoglaljuk a helyet, próbáljuk úgy ülni, hogy ne maradjanak üres székek, mert nem egyszerű bemenni majd beljebb. Hát amikor leülünk, úgy üljünk, hogy kényelmesen is, és nyugodtan mindenki megtalálja a helyét. Szeretjük az este úgy teljen, mindig úgy vagyunk, hogy nem szeretjük azt, hogy a vasárnap rovására lenne, mert holnap összejövetel itt is, és más helyen is, ahol gyülekezet van. Használjuk jó ki az időt, lehetőség lesz ott is, ne talán valaki szeretné majd köszönteni őket, akár egy igéből, vagy egy szavalatot elmondani, tehát ezt lehet ott is tenni, de igyekezzünk, hogy Isten ígér tanít bennünket mindenek, jó rendben és ékesen legyen köztetek. Akár a magatartásunk, együttlétünk, hadd szolgáljon a mi együttlétünk ott is a Jóisten neve dicsőségét, és persze a mi épülésünket is.